Sziasztok! Ma tanuljuk meg delfint rajzolni. Először megrajzoljuk a szemét. Rajzoljunk egy kört, majd egybe egy kisebbet. A nagyobbik kört kiszínezzük feketével. Körülbelül a szemétől innen megrajzoljuk a homlokát. Majd ezt az ívelt vonalat tovább húzzuk, körülbelül idáig. Majd visszajövünk ide, és megrajzoljuk az orrát, amit tovább folytatunk erre. Ide megrajzoljuk az egyik uszonyát. Majd ezt a vonalat folytatjuk idáig. És az itt kapott két vonalunk végébe húzzunk egy-egy ívelt vonalat lefelé, amiket összekötünk egy ilyen hullámos vonallal. Rajzoljuk meg a másik melluszonyát, majd a hátuszonyát is. A feje tetejére megrajzoljuk a légzőnyílását, végül rajzoljuk meg a száját is. Ha elkészültetek, színezzük ki! Készen is vagyunk, ha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!